Shakespeare az valahogy születésemtől érdekes volt számomra azért, mert úgy jöttem tulajdonképpen létre is a világra, hogy édesanyám annak idején az Oféliát játszotta a Hamletben. Ez talán az első bekezdés. A következő az volna, hogy mivel nagy színházi könyvtárunk volt, elég hamar ráakadt az ember William Shakespeare-re, és igazán gyerekként azért végigolvastam magyarul William Shakespeare-t, amit csak lehetett. Nem is értettem sokszor azért, mert hát a királydrámákat szerintem még manapság is nehéz érteni, hát még jól játszani. Mondjuk kivétel a harmadik Richard, amely nagyon sokat játszott darab. Miért fontos Shakespeare? Shakespeare-ben valami olyasmit érezni meg nagyon, nagyon kitűnő módon, mint a görög drámaköltészetben, hogy valóban egy magasrendű költészet, ugyanakkor egy nagyon, nagyon sokféle, sokszínű színház, és sok mély rétegződésű színdarabokról van szó, találkozik egymással, és valahogy nagyon jó Erzsébet-kori drámákat, általában vagy Jakab-kori drámákat is olvasni, de Shakespeare-t ezen belül felszabadító. Nagyon korán ismerkedtem meg vele, sajnos mondjuk eredetiben esetleg nézni tudom, vagy olvasni tudom, de hát nyilvánvalóan nem értem, én nem vagyok angolos, francia-olasz nyelvben vagyok járatosabb. És Shakespeare az úgy otthonról, vagy a színházból, vagy a beszélgetéseimből, mondjuk édesapámmal nagyon sokat jelentett számomra. Nagyon híres előadásokkal mesélt el, volt szerencséje látni a Bruck rendezéseket annak idején Bukarestben azért, mert oda járt le általában, a Liviu Csulei jó ismerettségben volt, egy nagy román rendező volt, Shakespeare-t is sokat rendezett. És hát valahogy így. A múlt évben pedig, múlt év előtti évben döbbentem arra rá, hogy tulajdonképpen 2014-ben 450 éves lesz Shakespeare, nagyon kerek évforduló születésileg. Annyit hozzátennék Shakespeare ünneplése közben, hogy a múlt évben volt 450 éves Christopher Marlowe is, de erről úgy valahogy elfeledkeztünk forma. Most már és akkor úgy gondoltam, hogy annyi Shakespeare-i témájú, vagy tematikájú, vagy Shakespeare-re hajazó verset, vagy szöveget hoztam én létre szinte sorszerűen az életem folyamán, hogy ebből egy válogatást, és újabbakat is, de egy válogatást nyújtok át az igen tisztelt olvasóknak. Ez megtörtént 2014-ben. A könyv címe az Shakespeare-i cím, egy egész jambus, tehát az a címe, hogy York napsütése, zengőtombolás. Tehát nem a rossz kedvünk teléről szól, tehát nem így szól a rossz kedvünk teléről. Ez két részből áll. Az első rész a York napsütése, amely Shakespeare köszönti mondjuk régi és új versekkel, de ez nem köszöntés egyszerűen, Shakespeare-i tematikájú versek. Második pedig a zengőtombolás, az abban is elég sok Shakespeare-i témájú vers van, mint egy felelgetnek egymásnak. Ez egy kettős könyv, kettős verses könyv. Ez a múlt évben jelent meg. Nagyon örülök neki, hogy itt egy harmadik Richard plakát előtt mondhatom el Gyulán.